Sziasztok, Bence vagyok, azért jelentkezek ezzel a videóval, ugyanis egy jó fél órája jégeső volt a térségünkben. Szerencsére nem olyan nagy jegek potyogtak, egy maximum ilyen kis pici fél centis, vagy még annál kisebb jegek, viszont felvettem, ugyanis zivatarhoz köthető a jégeső és a felhőszakadás. Be is dőrent párszor, de az eső elnyomta a hangot, úgyhogy inkább csak az eső lesz a hangsúly, illetve a jégen. Felvettem nektek, remélem tetszeni fog. Mindjárt mutatom is. Jégeső! Így pattan. Így pattan. Azt a mindenit. Kis jegek, de mégis jégeső, hiszen jégszemeg. Azt a mindenségit. Micsoda jégeső van. Azt a mindenit. Huhú! Te jó Isten! Azt a mindenit! És bedőrent! Bedőrent emberek! Milyen légzuhatag! Közben a jegek pedig itt vannak, ilyen kis picik. De mégis jegek. Tehát azt a mindenit. De jó ég. Előbb bedőrent egy picit, csak nem lehet hallani. Azt a, oda nézzetek. Ilyen jégesőt. Hát ez valóságos légzuhatag. Azt a mindenit. Az igen. Micsoda jégeső. Nem nagy szemek szerencsére, de ez betalál. Azt a mindenségét. Ez csak úgy porzik. Ez igen, emberek. Azt a mindenség. Most ismét itt vagyok az ablakban. Most a jég megszeridült, mint látjátok. Már nincs a párkányon jég. Viszont ami illeti, az volt. Tehát ő jégeső volt. Benevezhető annak, hiszen jegek potyogtak, itt pattogtak a párkányon. Még ha nem is olyan sok, de egy pár bizony, hogy ide pattant, és ezt nevezhetjük jégesőnek. No hát, kedves nézők, hát így azt mondtam, hogy valószínűleg már nem lesznek zivatarok, meg ilyen jégesőszerűség, úgy Pápán a jégeső nagyon ritka. Egyet dőrent, de nem azon volt a hangsúly, hanem az esőn, meg a jégen. Azt hittem nagyobb jég is lesz, bármint hogy nagyobb kár esetleg, de nincs semmi kár, persze természetesen. Nagyon leült a levegő. Fázok is egy kicsit. Azt a mindenit. Hát ami itt volt, csak úgy szakad még most is. Ez a marok halkan, csak az eső elnyomja. Hát elképesztő.